Norbert Stú. Norbert is tud. A román, aki az interneten kötekedik, az összes videója MC Istiről szól, aki nem is válaszol neki, mert már túl nagy vagyok, és kinőttem magam abból, hogy én ilyen gyerekeknek válaszolgassak. Rajongója sincsen, az összes troll van a videója alatt, és írogat neki, ennyi maradt neki, hogy a trollokkal együtt beszélget, mert trash tartalmat gyárt és senki nem foglalkozik vele. Dinnye a feje. Dinnye a feje. A dinnye fejű Norbert Stú, akit aprítok, amikor aprítom a dinnyét. Vigyétek az egész országba MC Isti dalának a legújabb hírét, mert tudod haver, földhöz is vághatom a dinnyét, de azt is megcsinálhatom, hogy egy baltával szakítom szét, mert MC Isti vagyok, az alvilágban testvér, a szövegem és a zeném sok mindenkit elér. Én nem foglalkozok ilyen dinnye fejű emberekkel, akik 50 évesen szabálytalanul végzik a fekvő támasz gyakorlatot. 50 éves ember, aki francia országban lakik, de mégis román nemzetiségű állampolgár. Olyan típusú ember, vagyis szóval olyan ember, aki nem tud beszélni még magyarul se, de mégis haver az interneten csíntalankodik, üzenget. És videókat gyárt MC-nek, aki neki nem is válaszol, mert nem alacsonyodok le egy olyan szintre, hogy egy ilyen embernek válaszoljak. Norbert Stú, dinnye fej. Norbert Stú, a dinnye fej. MC Isti, MC Isti a király. Király. Oh yeah. 4 éve haver benne vagyok a rap szakmában. Kioffolok.